Nézzük meg, milyen áron lehet egy álomból valóság. Hogyan állnak össze egy magánszemély által tervezett lakópark önkormányzatot érintő költségei. 4.671.975 forint. Az önkormányzat által elfogadott ajándék útföldvédelmi járulékának költsége, mely így már nem a magánszemély terheli. 13.425.170 forint. Ennyibe kerül az útalap elkészítése, mely ismét nem a magánszemély terheli, viszont telkeinek értékét növeli. 42.934.490 forint ivóvíz és szennyvíz beruházás, melynek elkészítetésére az önkormányzatot élőszerződés kötelezi, mely beruházást követően a létrehozott hálózat üzemképtelen, ha csak nem kerül kialakításra. A több mint 10 millió forintba kerülő szennyvíz átemelőrendszer szintén az önkormányzat költségén. Mindezekhez tartozik egy körülbelül 2 millió forintos tervezői díj, mely szintén az önkormányzatot terheli. Az önkormányzat által elfogadott ajándékút az úgynevezett elvárt szolgáltatások miatt tovább növelik az önkormányzati kiadásokat. Ilyen elvárt szolgáltatás az aszfaltos út, melynek önkormányzatot érintő költsége megközelítően 60 millió forint. Ilyen elvárt szolgáltatás továbbá az árkok és átereszek készítése, melynek önkormányzatot érintő költsége megközelítően 12,5 millió forint. Vagy ezeket a lakók fogják kifizetni? Ők tudnak róla? Nem lett volna jobb a településen belül másra költeni ezt a 145.531.635 forintot? Nem lett volna jobb helye? Településünkön az árkok, járdák mindenhol rendben vannak? Anyu, fizetős az ugráló vár? Állítsuk meg az ilyen és ehhez hasonló felesleges pénzköltéseket.